Sziasztok! A mai teszt főszereplője a Wanbu Wali 1 TFT LCD Lifestyle projektor. A netet böngészve elég sokan veszik, de rendes tesztet még soha nem láttam róla, így remélem, hogy hiánypótló lesz a videó, és sokatoknak segíteni fog a döntésben. Kezdjük a kicsomagolással. Ahogy látjátok, a csomagolás tetszetős, minden információ megtalálható rajta a projektorról, és ami a legfontosabb, hogy tökéletesen védi a projektort, így a szállítástól sem kell tartani. Mit találunk a dobozban? A projektor fóliába csomagolva érkezik, mellette találunk egy kis dobozt, amelyben esztétikusan van becsomagolva a távirányító és a tápkábel, valamint egy extra porszűrőt is találunk benne. A projektor formavilága nagyon tetszetős, minden széle és sarka szépen lekerekített, a gépház elegáns fehér színt kapott, az előlapot egy körbefutó fekete fényes sáv, benne 7 darab fehér vékony vonallal dobja fel. A lencse a projektor bal oldalán helyezkedik el, a lencsetakaró nem motorizált, tehát manuálisan kell le és feltenni. Jobb oldalt találjuk a Wanbu Smart projektor feliratot és egy kis szigetet, ahol helyet kapott az infraérzékelő és az automata fókusz segéd. A projektor két oldalán találjuk a szellőző nyilásokat, a hátlapon pedig a bemeneteket. Egészen pontosan egy darab 3,5 mm-es jack bemenetet, egy darab HDMI bemenetet és szintén egy darab USB bemenetet. A bemenetek alatt jobb oldalt találjuk a beépített hangszórót, bal oldalt pedig a ventilátor szellőző nyílását. A projektor hozzáépített gimbal állvánnyal érkezik, melynek segítségével 200 fokban tudjuk dönteni a projektort, így a mennyezetre is könnyen tudunk vetíteni vele. A projektor nem csak talpon használható, hanem mennyezetre és oldalfalra is szerelhető, külön megvehető konzol segítségével. Az összeszerelés minőség és az anyaghasználat egyszerűen kifogástalan. Ha támogatni szeretnéd a csatornám működését, kattints a csatlakozás gombra, és legyél te is rajongói tag exkluzív tartalmakért. Vagy használd a szuperköszönet gombot. Köszönöm! Ha te is a tökéletes képet szeretnéd kihozni a tévédből vagy projektorodból, keresd meg bátran professzionális ISF minősített kalibrálásért, melyet akár a világ legjobb műszereivel végzek el. A távirányító ellentétben a projektor fehér színétől fekete színű és teljes egészében műanyagból készült. A gombok gumírozottak. A távon minden lényeges gomb megtalálható logikus elrendezésben. A hangerő szabályzó gombok mellett a két kör alakú nyíllal jelzett gomb a manuális fókusz beállításáért felel. Kapunk 4 darab dedikált gombot különböző appokhoz és streaming szolgáltatókhoz. Van dedikált gomb a projektor mindenre kiterjedő beállításaihoz, és külön dedikált gomb az Android TV beállításaihoz is. A távirányító infra segítségével kommunikál a projektorral. A távirányítón van egy dedikált gomb a hangalapú vezérléshez, amely igazán jól csak angol nyelven működik. Formáját tekintve a táv nagyon hasonlít a Google TV távirányítóra, jól illik a kézbe, nem túl nagy és nem túl kicsi, könnyen elérhetőek rajta a gombok. A távirányító nem rendelkezik háttérvilágítással. Egy szóval a távirányító rendben van, panaszunk nem igazán lehet rá. A projektor működéséért az Android 11.0 TV felel, és szerencsére magyar nyelv is elérhető, ráadásul meglepően jó minőségű fordításban. A projektor bekapcsolásánál az Android TV főképernyője fogad minket, itt találjuk az előre telepített alkalmazásokat. Előre telepített alkalmazások között megtaláljuk a Netflixet, a Prime Videót, valamint a YouTube-ot, és természetesen új alkalmazások telepítésére is lehetőségünk van. Az alkalmazások tetszőleges sorrendben rendezhetőek, illetve lehetőség van törölni azokat. A főképernyőt is testre tudjuk szabni, akár saját listát is létre tudunk hozni a saját ízlésünk szerint. Az ajánlások is tetszőleges sorrendben rendezhetőek. A hálózatra dual band Wi-Fi-vel képes csatlakozni a Wanbu, támogatja az 5 GHz-es Wi-Fi hálózatot is. A YouTube tökéletesen működik, támogatja a Full HD felbontást 60 Hz-ig. Mivel a projektor nem támogat egyetlen HDR formátumot sem, ezért a YouTube használata is SDR dinamika tartományra korlátozódik. A Wanbu egész gyorsan elindítja a YouTube videókat, a tekerés már viszont nem annyira gyors, de nem is borzasztóan lassú. Ugyanez igaz a különböző streaming szolgáltatókra is, teljesen jól használható. A projektorhoz csatlakoztathatunk külső adathordozót USB-n keresztül, így képeket és videókat nézhetünk rajta, valamint zenéket is lejátszhatunk. A beépített média lejátszó elég válogatós a formátumok terén, leginkább a hanggal akadnak problémái, szinte semmilyen hangsávot nem akar megszólaltatni. Egyébként tudja a feliratok kezelését, és a feliratok teljesen testre szabhatóak, beállítható a kódolás formátuma, a felirat mérete és színe, betűtípus, a karakterek közti távolság, rengeteg beállítási lehetőséget kapunk. MP4 konténerben már megszólalnak a hangok is, MKV konténerrel vannak a problémák.
A projektorra át tudjuk küldeni a telefonunk képét, de ez csak a Chromecastra és YouTube-ra korlátozódik, Samsung telefonnal a Smart View például nem működik. Összegezve a multimédiás képességeket, streamingre tökéletes a Wambu, viszont ha valaki letöltött tartalmakat szeretne nézni, akkor abban az esetben már érdemes egy külső média lejátszó beszerzése, vagy a Kodi, illetve a Plex telepítése. Jópofa multimédiás képesség, hogy a projektort kikapcsolás helyett tudjuk használni ambient módban, ami lényegében egy képernyő kimélő hang aláfestéssel. A projektor beépített hangszórója meglepően jól szól, így simán használható külső hangszórók nélkül is. A projektor elhelyezésénél érdemes szem előtt tartani, hogy az objektív nem a gépház közepén található. Úgy érdemes elhelyezni a projektort akár asztalon vagy a mennyezeten, hogy az objektív vízszintesen a vászon közepével legyen egy vonalban. A Wambu Vali 1 fix 1,35-ös vetítési aránnyal rendelkezik, ezért a vetített kép méretét az határozza meg, hogy milyen távolságra helyezzük el a vászontól vagy a faltól. Tehát adott szélességű képet 1,35-szoros távolságból képes kivetíteni, így 100 colos átmérőjű 16:9-es képarányú kép 299 cm-es távolságból vetíthető ki. A projektor nem rendelkezik lencse eltolással, ezért az elhelyezésnél nem árt odafigyelni. Az elhelyezést megkönnyíti az ASA 3.0 névre keresztelt intelligens képbeállítás funkció. A projektor automatikusan végzi a keystone korrekciót, beállítja a fókuszt, méretezi a képet a vetítendő felületre és rendelkezik automatikus akadályfelismeréssel, tehát ha valamilyen tárgy a vetítendő kép útjában van, azt érzékeli a projektor és ennek megfelelően próbálja eltolni és méretezni a képet. Az akadályfelismerés tökéletesen működik, de ebben az esetben felbontást veszítünk, hiszen fizikailag a vetített kép mérete nem lesz kisebb, csak arról van szó, hogy a vetített kép területének bizonyos százalékát tölti ki a képi információ. Ezek a funkciók automatikusan lefutnak, amint a projektort megmozdítjuk. Egész jól működnek ezek a funkciók, de az automatikus méretezés hajlamos levágni a kép széleit, valamint az algoritmus hajlamos trapézképet létrehozni, így érdemesebb manuálisan beállítani mindent és lehetőség szerint a keystone-t is elkerülni, ami egyébként a 4 sarokpontot tudja állítani. Az automatikus képigazítás a projektor menüjében kikapcsolható. A projektor nem képes kadenciahelyes mozgás megjelenítésre, sem a belső lejátszóját, sem pedig külső forrást használva. Ennek következtében tapasztalható judder, vagyis akadozás, recegés és frame drop is előfordulhat, tehát néhány képkockát eldob a projektor. Hogy ezt ki mennyire veszi észre, az egyéni érzékenység kérdése. A mozgás interpolációt nem támogat a projektor, így a mozgás folyamatosságán nem tudunk javítani. A projektor mozgás felbontása 350 sor. Mint ahogy mondtam, a mozgás felbontást nem tudjuk tovább növelni. Váltott soros képmegjelenítés terén jól teljesít a projektor, látszik, hogy a hajón lévő kötelek szép élesek maradnak, nem esnek szét, nem csíkozódnak be. Vizsgáljuk meg az élességet. Első ránézésre a kép nagyon élesnek tűnik. Jobban szemügyre véve azonban feltűnik, hogy itt nem natív, hanem mesterséges túlélesítésről van szó, ami nem kapcsolható ki teljesen. Valamilyen szinten mindig aktív marad. A túlzott mesterséges élesítés nem kívánt hatása a zajos kép, recés élek és a poszterizáció. Az élességet érdemes visszavenni 5-re, így már nem tűnik annyira mesterségesen túlélesítettnek a kép. A vetített kép területén nem kapunk egységes élességet, alul és a szélek felé haladva kicsit homályosabb a kép, mint középen. A felskálázás is egészen jó, ebben nyilván szerepe van a kikapcsolhatatlan mesterséges élesítésnek. Tegyük hozzá, hogy ennyi pénzért, amibe ez a projektor kerül, nem lehet panaszunk az élességre. Legyen szó tévéről vagy projektorról, az egyik legkényesebb terület a kép uniformitása, vagyis az, hogy mennyire homogén a kép. A homogenitás két részből tevődik össze, az egyik összetevője, hogy a panel különböző területein mennyire egyezik meg a fényerő, a másik összetevője pedig, hogy ugyancsak a kép különböző területein mennyire egyezik meg a színhőmérséklet. Projektor esetében nagyon nehéz műszerrel hitelesen megmérni a homogenitást, ezért inkább most a szememre hagyatkozom. Meglepően homogén a projektor képe, mind a fénysűrűséget, mind pedig a színhőmérsékletet figyelembe véve. Felhősödés egyáltalán nem látható, sőt, sötét-szürke homogén képet vetítve is nagyon jó a homogenitás. Ezért jár a hatalmas pluszpont.
A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2025 legújabb szoftverét használtam, valamint a világ legjobb referencia műszerét, a Jeti Specbos 2501 2 nanométeres felbontásra képes referencia spektroradiométert, valamint a Klein K10A referencia kolorimétert és egy Bit Perfect mintagenerátort, ugyanis ezek hiányában félrevezetőek és hibásak a mérések. A projektor csak SDR dinamika tartományt támogat, a mérések során a szabvány által előírt D65 színhőmérsékletet, 2.4-es gammát és a REC 709 szinteret céloztam meg. Megmértem az összes gyári képmódot, sajnos színhelyességről egyik esetében sem beszélhetünk. Idézőjelesen a legkevesebb hibával a soft képmód rendelkezik, de őszintén szólva borzasztó a színhelyesség, bármelyik képmódot választjuk. A fénysűrűséggel korrigált szürkeskálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 11,9, a maximális 16,4. A színhőmérséklet erősen kékbe, tehát hideg színvilágba 20-10 000 Kelvin körül. A gamma görbe nem annyira vészes, S alakú, ezzel próbálja a projektor kontrasztosabbá tenni a képet. 30% stimulus szintig sötétebb, felette viszont világosabbak az árnyalatok a referenciához képest. A színeket vizsgálva is hatalmasak az eltérések, az átlagos delta E eltérés 11,4, a maximális 18. A színek alul szaturáltak és színezettségi problémák is erősen jelen vannak, főleg a bíbor és cián színek árnyalatai esetében. A borzalmas színhelyesség természetesen a vetített képen is azonnal feltűnik. Kalibrálás után rendkívül sokat javul a színhelyesség. Ha csak a színhőmérsékletet vesszük alapul, akkor majdhogy nem referencia szintű pontosságot kapunk a szürke skála esetében, nem kívánatos elszíneződésnek immár nyoma sincs. A fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében az átlagos delta E eltérés 2,2, a maximális 5. A gamma görbén nem lehet javítani, ugyanis semmilyen beállítási lehetőséget nem kínál fel a projektor. A színek szaturációs szintjeit vizsgálva is sikerült jelentős javulást elérni, de hogy látható, még így is messze vagyunk a kívánatos színpontosságtól. Az átlagos delta E eltérés 5,6, a maximális 15,8. Jól látható, hogy a projektor közel sem képes lefedni a REC 709 színteret. Kalibrálás után sokat javul a színhelyesség, főleg a szürke skála, de még így sem beszélhetünk kalibrált képről. A REC 709 szintér lefedettség csupán 60,1%, ami manapság már nagyon rossz eredmény. Rengeteg színárnyalatot nem képes megjeleníteni a projektor. A legnagyobb probléma a vörös színnel van, de minden szín alul szaturált, kivéve a sárgát. A fényforrás spektrumát megvizsgálva is jól látszik, hogy a vörös fény hullámhosszával van a probléma, ezért korlátozott erősen a színtér. Color bending, vagyis lépcsőzetes színátmenet sajnos erősen jelentkezhet bizonyos képi tartalmaknál, és ezen semmivel nem tudunk segíteni. A projektor kicsi színtér lefedettsége miatt. Ahogy látjátok, ott, ahol finom színátmenetekre lenne szükség, durva, lépcsőzetes színátmeneteket kapunk. Természetesen ez a jelenség csak bizonyos képi tartalmak esetében jelentkezik, nem állandóan van jelen. A projektor maximális fényárama kalibrált állapotban csupán 450 lumen, ez a gyári specifikációban megadott érték fele. Ha figyelembe vesszük a mozik által előírt 14 Foot-Lambertes fénysűrűséget, akkor a projektor fényárama körülbelül 105 szolos kép átmérő vetítésére elegendő. Mivel a projektor LCD technológiát használ, ezért a színkerekes DLP projektorokkal ellentétben szivárványosodás abszolút nem tapasztalható a képen, így a szemet sem fárasztja az általa vetített kép. A projektor működési zajszintje 36,6 decibel 1 méteres távolságból mérve. Következzen a kontrasztarány és a fekete mélységének vizsgálata. Személy szerint erre voltam a leginkább kíváncsi a teszt során. A Wambu Valley 1 natív on-off kontrasztaránya 2000:1 lett, ami egészen döbbenetes eredmény az árát figyelembe véve. A majdnem 10-szeres áron kapható BenQ W4000i 1201 körüli kontraszt arányra képes. Projektoroknál az on-off kontraszt aránynál sokkal fontosabb a különböző ADL szintek mellett mért kontrasztarány. Az ADL az átlagos képernyő fényerőszintet jelenti, itt láthattok a méréshez használt minták közül párat. Projektorok esetében az ADL kontrasztot erősen meghatározza a szoba is. Nálam a gép dedikált moziszobában volt, ahol minden fal és bútor speciális fényelnyelő fekete adamantium szövettel van bevonva, szóval a lehető legoptimálisabb a vetítési körülmény. Ebben a környezetben az ANSI kontrasztarány 234:1 lett. A táblázatban láthatóak a különböző ADL szintekhez tartozó kontraszt arányok, melyek közül párat kiemelnék a teljesség igénye nélkül. 20%-os ADL szint mellett a kontrasztarány 742:1, 10% esetében 1084:1, 5% esetében 1372:1, míg 1% esetében 1841:1. Ezek nagyon jó értékek, főleg a projektor árát figyelembe véve. A
A fenti mérésekből már lehet arra következtetni, hogy amíg világos tartalom van a képen, addig nagyon szép, dinamikus, kontrasztos képet kapunk. Szerencsére nagyon sötét jelenetekben, amikor nincs egyetlen erős fényforrás sem a képen, akkor is meglepően kontrasztos, dinamikus képet kapunk, ráadásul úgy, hogy a fekete részletek is szépen láthatóak. Ez az a pont, ahol a nagyobb márkák, mint például az Optoma, a BenQ, a ViewSonic csúnyán elszégyelhetik magukat. Nyilván nem kapunk olyan kontrasztos képet és mély feketéket, mint egy dedikált házimozira szánt Epson, Sony vagy főleg GVC projektor esetében, de ezek a gépek teljesen más árkategóriában is mozognak. Jó hír, hogy a fekete közeli részletek esetében tesztábrán sem látható blokkosodás és poszterizáció sem, vagy zajosodás, ami a DLP gépekre elég jellemző. A projektor csak SDR tartalmak megjelenítését támogatja, kalibrálás után nagyon sokat javul a színhelyesség, de színhelyes képről még így sem beszélhetünk, ami elsősorban a nagyon alacsony Rec 709 szintér lefedettségnek tudható be, így aki színhelyes megjelenítést keres, az kerülje el ezt a projektort, bár valljuk be, hogy azoknak, akiknek fontos a színhelyes megjelenítés, úgysem ebben az árkategóriában keresnek projektort. Ezek ellenére az árcédulát figyelembe véve igen meggyőző képe van a projektornak. A dinamikát és a kontrasztot tekintve remek el a projektor. Ennél többet szerintem nem is várhatunk el egy lifestyle projektortól, aminek a fő felhasználási terület a nappali, a hálószoba vagy éppen a terasz. Optimalizálatlan körülmények között történő vetítés. Ezeket figyelembe véve nem igazán lehet panaszunk a képre. Játékmódban 60 Hz-en felbontástól függetlenül 78,9 millisekundum az input lag, a válaszidő 0,6 millisekundum, a teljes válasz 79,5 millisekundum. Játékfunkciók közül a Wambu Wally 1 a game módot támogatja annak érdekében, hogy az input lag és a válaszidő a lehetőségekhez képest a legalacsonyabb legyen. Más gaming funkciókat nem támogat a projektor, így nincs ELLM támogatás, vagyis az automatikus alacsony késleltetési mód, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk. Ez nem probléma, hiszen úgysem képes a projektor a kadenciahelyes megjelenítésre. Nem támogatott továbbá a VRR, vagyis a változó frissítési frekvencia sem, és mivel a projektor nem támogatja a HDR szabványt, ezért a HGIG-ről is le kell mondanunk. Valamint Game Bar funkciót sem kapunk, de ezeknek a funkcióknak a hiánya egyáltalán nem probléma, főleg nem ezen az árszinten. Figyelembe véve a projektor árát, nagyon kellemes játékélményt kapunk. A képpel nincs különösebb probléma, nem jelentkezik vibrálás, fényerő ingadozás, az input lag is egészen tetszetős, és persze mondanom sem kell, hogy 100-szoros képen hatalmas élmény játszani. Mivel a projektor könnyedén mozgatható, ezért nagyszerű ötlet elvinni egy házi buliba vagy haverhoz, és azonnal mehet nagy képernyőn a játék. Mint ahogy a sötét jelenetekkel operáló filmek esetében, ugye a sötét játékoknál is nagyon meggyőző a Wally egy képi világa, Black Crash nincs, a kontrasztarány ugyanúgy 2001 körül van, mint a filmmódok esetében, így a sötét jelenetek sem fakóak túlzóan, minden részletet látni lehet. Ezen az ársávon nyugodt szívvel ajánlom játékra is a projektort. PC használat mellett hiába kapcsoljuk be a projektoron a PC módot, akkor sem kapunk teljes kroma átvitelt. Ez jól látszik a vékony színes vonalakon, ugyanis ezeknek egyszínűnek kellene lenniük, fehér szakasz nem lehet bennük. Valamint az apró betűk is olvashatatlanok, így a projektor bizonyítottan nem képes a színek teljes kroma átvitelére, 4-2-0 kroma átvitelt kapunk. Bevallom őszintén, hogy hatalmas fenntartásokkal álltam neki a tesztnek, de hatalmas pozitív csalódás ért a teszt végére. A Wally egy könnyen hordozható, könnyen beállítható, lényegében csak le kell tennünk, és már is élvezhetjük a nagy képet, akár az ágyból a plafonra vetítve is. A kontraszt aránya remek, könnyedén lekörözi az újonnan sokszorosan ennyibe kerülő projektorokat is. Ezért a vetített kép kellően dinamikus, és a fekete mélysége is megfelelő. Sötét részletekből is mindent látni lehet. A multimédiás képességekre sem lehet panaszunk, megkapjuk az összes streaming szolgáltatót, és a Play áruházból bármilyen appot telepíteni tudunk. Telefonról történő képernyő átküldés is működik, igaz, nem minden esetben. Egyedül az USB-n keresztül történő videólejátszás nem az igazi. A beépített hangszórók abszolút megfelelően szólnak, panaszunk erre sem lehet. Kalibráltan 450 lumenes fényárammal rendelkezik a projektor, ez nem valami sok, de 100-105 szoros képátmérőre elég. Viszont sötétíteni mindenképpen kell, ugyanis ekkora fényerő nem elegendő nappali fény melletti vetítéshez. Kalibrálás után a fehér szint és árnyalatait színhelyesen megjeleníti a projektor, viszont a színekkel hadilábon áll, valamint kadenciahelyes megjelenítést sem támogat, de valljuk be, ez sokaknak fel sem fog tűnni. Játékra is meglehetősen jól használható a Wally 1.
Jelenleg 100 000 forint körül lehet megkapni a projektort, ennyiért nem igazán tudok negatívat mondani róla. Sőt, árérték arányt tekintve nyugodtan megkaphatja a kiváló értékelést. Viszont ha szigorúan csak szakmai szemmel nézem, akkor már nem ennyire rózsás a helyzet. Nyilván a komolyabb projektorok ettől sokkal jobb képminőségre képesek, de az árazásuk is teljesen más kategória, így ha a helyén kezeljük a dolgokat és az elvárásokat, akkor nem fogunk csalódni. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok!